Üdvözletem mindenkinek, ez a oktatása végidőkről szól, meg aminek meg kell még lennie, mert sokan nincsenek tisztában ebben, hogy milyen időszak ez, meg hogy mi közeledik, melyik időszakba élünk. Tehát itt a Dániel 7:24-25-ben a Bibliában meg van írva, hogy 10 királyság fog felállni. A 10 királyság már épülőben van, az az új világrend jelenleg, ami épül, és azok közt fog kiemelkedni egy 11. személy, akit úgy neveznek, hogy az Antikrisztus. Ő le fog verni 3 országot, és csak 7 királyság marad utána. És ő neki Jeruzsálemben lesz majd a székhelye, ahol uralkodni fog 3,5 éven át. A Dániel 9:27-ben 7 év békeegyezményt fog kötni a nemzetekkel. De 3,5 év után ez a békekötés megszűnik, tehát felborul. Akkor fog hatalomra kerülni, hogy eltelt tehát az első 3,5 év a 7 évből, és a második 3,5 év az arról szól, hogy be fog ülni Isten templomába. Ott beszédet is fog tartani, de amikor ez megtörténik, abban az időben azonnal elkezdődik a keresztények és a zsidók üldözése. Tehát mindenki, aki ellene van, üldözést fog szítani ellenük is, börtönbe veti őket, megkínozza őket és megöleti végül. Meg fogja változtatni az ünnepeket is, és mindenféle elrendelést, ami Istentől volt. Tehát nem azt fogják tenni az emberek, ami helyes lenne, hanem a hitben való szakadás fog történni majd. Aztán, amikor ez megtörtént, az az időszak, amikor beül a templomba, az a 2 Tesszalonika, 2:3-4-ben van, ottan nevezi majd Istennek magát, tehát ki fogja kiáltani, amikor beült a templomba. Ez az az időszak lesz, és akkor kezdődik az az üldözés, amit mondtam. Máté 24:15-ben úgy említik, hogy a gonosz a szent helyen áll, és amikor beszél az olvasó ilyen tisztánlátással, tehát abban az időben kezdődik el, az az időszak, hogy menekülnie kell minden embernek, aki igaz keresztény. Nem szabad az otthonába sem maradni, nem tudom ki, hogy fogja megoldani, de el kell hagyni az otthonát, mert az biztos, hogy meg fogják keresni azok a személyek, akik az Antikrisztusnak a katonái, tehát a mesterséges intelligencia által készített robotok, az az ő képmásai, akik életre kelnek majd ő általa. Tehát a sátán kelti őket életre, és az Antikrisztus követik azok, az ő képmásai. A robotok, amik most jelenleg is már vannak a világon, de még csak tesztelik őket. Tehát ez az időszak fog jönni, és az a nagy nyomorúság időszaka lesz, de az az időszak lesz a legrosszabb az embereknek. Az viszont biztos, aki újjászületett, keresztény ember szellemtől és víztől, azok meg fognak menekülni, mert Jézus el fog jönni értük majd. És begyűjti őket, tehát nem fogja hagyni, hogy a haragnak legyenek kitéve. De lesznek olyan emberek, akik vértanú halált fognak halni, tehát itt maradnak a földön. Tehát Isten is a fiában való hitben és a tanúskodásban, amit végeznek, amiatt meg fogják őket ölni. Hát levágják a fejüket karddal, vagy bárddal, így említi a Szentírás. Aztán Ézsaiás 14:12-14-ben az Antikrisztus ezeket mondja majd. Lám egy napon a mennybe megyek, és Isten csillagai felé helyezem a trónomat. Hasonlóvá teszem magam a magasságos Istenhez, és székelni fogok a gyülekezet hegyén, észak legtávolabbi részén, tehát a Sínai hegyen. Ő ezt gondolja, de ez nem fog végbe menni, mert eleve
nem történhet meg ilyen, csak ez a sátán programja lenne. Tehát ő ezt akarná, ezért írt ezt Ézsaiás próféta le a 14. fejezet 12, 14, 13, 14 Biblia versbe. A jelenések 13, 16, 17, 18-ban, ottan pedig az van, hogy kényszeríteni fog kicsiket, nagyokat, szabarokat, rabszolgákat, szegényeket, gazdagokat, tehát mindenféle embert, hogy jelet viseljenek a jobb kezükön vagy a homlokukon. Az a jel egy beültetett csíp a homlokba és a jobb kézfejbe. Ami a homlokban van ültetve, vala emberek gondolatát akarják ellenőrizni, az valójában arról szól, hogy mit tesz, mit gondol, mit csinál, hol van, azonosítani tudják, vagy rá tudják venni olyan cselekedetekre, amit az ember magától nem is tenne, hogy megölje másokat például. Azt is rá tudják venni. A jobb kézben lévő csíp az meg azért, hogy avval fizessen. Az az erőt jelenti ő szerintük. Se nem erő, se nem akarat, amit csinálnak. Valójában egy rabszolgarendszer, ahol az emberek egy diktatúrába lesznek döntve, ahol uralkodnak felettük, és semmilyen nem lesz senkinek. Minden ember vagyon elvész. Semmilyen tulajdona nem lesz. Benne lakhat az adott személy a házába, vagy ha viseli a jelet, de a jelnek a következmény az lesz, milyen felvesz, és elindul ez a 7 éves rendszer, hogy fájdalmas kelések fognak a szájába, meg a testébe kialakulni, és a nyelvét harabdálja, majd úgy fog ordítani a fájdalom túl. Már itt a földön, amikor még, mielőtt Isten a végső ítéletet végrehajtaná a felettük. Ez az időszak fog történni, igen. A jelenések 14, tehát 14. fejezet 8-tól 11-ben, akik ezt teszik, azokkal fogják ezt tenni. És örökké tartó van, a tűzbe fognak szenvedni utána, mert oda fogják vetni őket, amikor bevégződik az ítélet. Tehát a Gehenna tüzébe, vagy tűztavába, ott fognak örökké kínok és szenvedések között lenni. Gyötrődnek a kíntól éjjel és nappal, megnyugvások soha nem lészen. És felszáll füstjük a bárányhoz és az angyalokhoz. Szent angyalokhoz is, ez időtlen időkig így fog menni. Ez a gonoszokra vonatkozik, akik sátánéi. Jelenések 16.8-tól 11. fejezetben, ottan meg, amit említettem, a fájdalmas kelések az emberek testébe, vagy szájába, azok is meg fognak történni, de lesz olyan, hogy csapással fogják sújtani az embereket úgy, hogy a nap olyan forrón fog tűzni az égről, hogy az embereket megperzseli, és káromolni fogják Istent fájdalmukba, az égési fájdalmak közepette. Nem térnek meg, pedig lehetőségük lenne megtérni, de nem kérik Istent, hogy kegyelmezzen, hanem káromolni fogják. Annyit még tudni kell a 2 Tesszalonika 2, től 12-ig lévő fejezetben, hogy az embereknek meg van engedve, hogy azt tegyenek, amit akarnak. Isten megengedi azt is, hogy belemenjenek az olyan dolgokba az emberek, hogy meg legyenek tévesztve. Már azokra vonatkozik, akik olyanok, hogy el fognak esni, nem az övéire, értendő ez. Egyes embereknek megengedi, hogy elszenvedjék az ítéletet. És ez be is fog következni az ítélet napján, hogy megbünteti őket nagy szigorral, amikor elküldi a fiát, a názáreti Jézust. És ő mindenféle gonoszszal végezni fog. Szájának leletével megöli a gonoszt, a sátánt megláncolja, és a mélységbe veti 1000 évre. Az Antikrisztus is a profétát is oda fogja vetni, az Antikrisztus pusztulásba megy, és az összes gonosz ember, aki meghajolt előtte, tehát a sátánnak a fia előtt, az Antikrisztus előtt, azokat mind
a tűzbe vettetik. Lesz egy időszak majd a 1000 év végén, amikor lesz Jézusnak a 1000 éves királysága, akkor pedig a 1000 év végén könyvek nyílnak fel majd, az életkönyve is, és az ítéletkönyve. Amit az emberek életükbe tettek, az alapján megítélik a 1000 év végén őket, és akiket nem találnak az életkönyvébe, azokat is a kárhozat, de a száműzik, tehát a Gehenna tüzébe vetik majd őket. Csak azok fognak örökké élni, akik az első feltámadásban részesülnek. Az meg pontosan, az nem is olyan messze van már, nem is olyan távoli jövőbe lesz. Tehát amikor eljön a feltámadás ideje, tehát Jézus, amikor eljön és begyűjti az övéit, akkor azok is feltámadnak, akik az első feltámadás részesei. Tehát mind az élők közül begyűjti, aki az övéi, meg azokat is, akik jelenleg nem élnek, tehát feltámadnak. De 1000 év végén azok fognak, akik kárhozatra és ítéletre támadnak. Tehát nem kell itt összekeverni, hogy majd 1000 év végén lesz esélye az ott lévő személyeknek, hogy na, bizonyítsanak, hogy kit választanak, Istent, vagy lázaróká válnak. Tehát, hogy a sátán oldalán állnak. Mert lesz egy utolsó próba 1000 év végén, a sátán el lesz engedve a rabláncai közül, és félrevezeti majd az embereket, amikor feljön a mélységből. De mindazok, akiket félrevezetett és hallgattak rá, tűzjön le Istentől az égből, és elpusztítsa őket, megemészti. A sátánt, az Antikrisztus meg a hamis profétát pedig örökre kínozni fogják, a tűzbe vetik vissza. És ott fognak maradni időtlen időkig. Ez lesz a végső elszámolás abba az időbe. Tehát ez meg fog történni. Jobb, ha mindenki komolyan veszi, mert a Bibliából van idézve minden, amit mondtam. Meg lehet nézni ottan, hogy mit mond Isten szava. Minek kell meglennie. Ilyen időszakoknak is, és ez be fog következni szóró szóra.